Már 50 millió forint összegben is igényelhető a Széchenyi forgóeszköz hitel. Az eddigi feltételeknél kedvezőbb a konstrukció. A hitelhez nyújtott kamattámogatás mértéke is nagyobb. A KAVOSZ közleménye szerint ez a fajta hitel az egyik legnépszerűbb a Széchenyi program hiteltermékei között. A stúdióban köszöntöm a KAVOSZ ZRT vezérigazgatóját, Krisán László urat. Jó estét kívánok! És Darabán Gábor, az MKB Bank nyíregyházi fiók vezetőjét. Jó estét kívánok! Kezdjük talán ott, vezérigazgató úr, ahonnan indultunk, és mi tavaly is beszélgettünk körülbelül egy évvel ezelőtt ilyenkor arról, hogy töretlen a sikere a Széchenyi kártya programnak, és hát azóta folyamatosan bővült is a program, akkor még 4-5, majd most már 6 eleme van a programnak. Minek köszönhető az, hogy a vállalkozók bíznak a Széchenyi hitelekben? Hát a bizalom az egy furcsa dolog, és nagyon nehéz kiérdemelni, és nagyon könnyű eljátszani, és pont ezért gondolom azt, hogy a Széchenyi kártya programban mi nem is sikerről beszélünk, mi mindig eredményekről beszélgetünk, és pont azért, mert egyrészt túlságosan nagyzoló lenne, másrészt pedig azt gondolom, hogy nekünk nem az a dolgunk, hogy magunkat önfényezzük, arra biztos vannak más jobb cégek. Mi nekünk a legfontosabb szerepünk az az, hogy mivel a gazdaság az nem egy statikus állapot, az egy állandóan változó valami. Ezért a folyamatos országjárásainkkal, a folyamatos kommunikációval, a vállalkozóval megkapjuk azokat az információkat, hogy hol kell, min kell változtatni és milyen mértékben. Tehát ezeket a változásokat mi nem öncélúan, csak azért, mert ráérünk, azért csináljuk, hanem egyszerűen azért, mert azt gondoljuk, és azt gondolják a vállalkozások, hogy mindig egy újabb és újabb helyzet, újabb gazdasági történés merül föl, és erre nekünk reagálnunk kell. Tehát a kártyánál mindenféleképpen ez a folyamatos evolúció vagy változás, ez annak köszönhető, hogy szeretnénk a rajta tartani a vállalkozások ütőerén a kezünket, és az ott onnan érkező impulzusokat pedig áttenni utána tényleges gyakorlati segítségi termékké változtatásá. Jó, de 14 év van a kártya mögött, és hát azért tudjuk azt, hogy honnan indult el a vállalkozói hitelezés. Azért a 2007-2008-as években, és még utána is nagyon sokáig megtorpant a bizalom, és nagyon meggondolták a vállalkozások, hogy egyáltalán vesznek-e föl hitelt. Onnan kellett indulni, tehát a nulláról kellett indulni, ehhez képest milyen mérleget ma. De mi vélegünk az érdekes módon kicsit eltér az átlagostól, hiszen a 2008-as válság, ami nagyjából 7 évig tartott, azért a 2008-as válság környékén minden bank egy nagyon komoly satúféket húzott, hiszen a vállalkozásokkal őktől megijedtek, és helyzet volt. Ekközben egyébként a Széchenyi kártya folyamatosan növekedett. Tehát úgy látszik, hogy a konstrukcióban azokat a változásokat, ami miatt egy olyan termékcsoporttá vált, ami a vállalkozások számára és a bankok számára is jó, ez azért minket nagyon jól átsegített ezeken az időszakokon, de nem pihentünk, hanem gyakorlatilag akkor vezettük be azokat az új és újabb termékeket, újnál újabb termékeket, amik valamilyen célra jöttek létre. Hiszen a Széchenyi kártyának az alapvető termék az a folyószámla hitel, ez 50 millió forint, 1+1 év, gyakorlatilag messze legolcsóbb az egész piacon. Emellé betettük a beruházási hitelt, most már 50 millió forintos szinten, ez korábban 25 millió forint volt, és most pár héttel ezelőtt, sőt két héttel ezelőtt a Széchenyi forgóeszköz hitelünket is 50 millió forintra felemeltük, és innentől kezdve van egy olyan napi élethez szükséges folyószámlahitel, egy hosszabb távú 10 éves beruházási hitel és egy 3 éves ilyen napi költségeket, amiket a cég számlával tud igazolni annak a befedésére szolgáló, de emellett elkezdtük az Agrár Széchenyi kártyát, ami egy nekünk is önálló műfaj és új műfaj volt, és meg kell tanulnunk egyébként ezt a műfajt. Én azt gondolom, hogy nagyon, nagyon komolyan hasítunk az Agrár Széchenyi kártyában az elmúlt időszakban, illetve az uniós pénzek volt egy olyan terület, ami szintén új volt nekünk, de láthatóan ott is voltak problémák, hiszen az uniós pénzeknél az önerővel komoly gond volt, a vállalkozások nem tudtak előteremteni önerőt. Tehát hiába volt egy jó ötlete, hiába volt egy jó pályázat, nem volt hozzá pénze. Önerőt kellett teremteni, csináltuk egy önerő kiegészítő hitelt, illetve a már elnyert pénzt, azt pedig az unió mindig a végén adja vissza, jó sokára lehetőleg. Ezt mi egy már elnyert támogatásokat megelőlegező hitelcsomaggal védtük ki, és most, hogy a kamatkörnyezetünk is sokkal jobb lett, itt most elmondhatjuk, hogy én nem tudok olyan terméket, ha valaki tud, akkor szóljon, olyan terméket, ami akár a közelébe is lenne a Széchenyi kártya hitelkamatainak. A legdrágább hitelünk az 3% alatti, ez a napi folyószámlahitel, ami egyébként máshol 6-8-10%. És a legolcsóbb hitelünk az 0%-os, konkrétan 0%-os hitel, és a fejlesztési beruházási hitelek, tehát a beruházási hitel, az uniós önerőhitel és a támogatás megelőlegező hitel, az pedig 0,3 és 0,4% között van. Éves kamati szint, ez nem havi, ez éves kamati szint.
A vállalkozások azért is szeretik a Széchenyi kártyát, mert hogy gyorsan elérhető hitel, gyorsan elérhető és egyszerűen igényelhető kölcsön. Igen, nincsenek nagy különbségek a folyamatban. Széchenyi kártya és Széchenyi kártya között a Kavosznál, kereskedelmi és ipari kamaráknál, illetve a Vosznál, a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetségénél igényelhető, nagyon egyszerű, nagyon könnyen fogyasztható, nagyon szeretik, és kiszámítható hitelterméknek tartjuk. És hogy vezérigazgató is említette, ugye ez a hat termékhez rendelkezéssel az MKB-nál, és ugye a legnagyobb novum most azért részünkre az Agrár Széchenyi kártya, amely a területen abszolút prosperáns, és nagyon szép eredményeket érünk el vele. Egyébként mit látnak most a bankok? Mennyire hitelképesek a hazai vállalkozások, kis és közepes vállalkozások elsősorban? Az már említett 7 éves ciklus követően azért én azt látom, hogy nyílik ez az olló, szerencsére. Az MKB nagyon markánsan jelenik meg a hitelezés piacán, mind a Széchenyi termékekben, és azért is ülünk itt, ugye. A 11 és 25 milliós keretösszegeknél mi 30%-os piaci részesedéssel élünk, és a 25 fölött pedig 37%-kal. A tavalyi évben óriásit robbant, ez nem merem kimondani azt a számot, 10% fölötti részesedéssel nőtt az MKB. Én azt gondolom piaci emberként, és nagyon-nagyon szeretnék vezérigazgató úr szavaira visszacsatolni a Kavosz munkájával kapcsolatosan. Ez közöttünk egy nagyon komoly együttműködés a piaci emberek és a döntéshozók között, folyamatos információ áramlás történik, és szerintem így tanuljuk egymás műfaját, és ezért is lett sikeres ez a termék, ha én ezt kimondhatom talán némi szerénységgel. Hogyha a Széchenyi kártyánál maradunk, a Széchenyi programnál maradunk, akkor mit látnak a bankok, mire kérik a hitelt a vállalkozások, vagy a konstrukciók közül melyik a legnépszerűbb? Én ugye itt a felvezetőben említettem egyet, nyilván ez a legújabb, és ennek a keretösszege emelkedett meg, tehát ez lehetőséget nyújthat egy kicsit a vállalkozásoknak a bővülésre, fejlesztésre is. Hát nevezzük úgy azért továbbra is, hogy a klasszikus Széchenyi kártya, a folyószáma jellegű finanszírozás a legnépszerűbb. Ezt igényik a legtöbben, de tolakodnak most már a forgó és a beruházási hitelekkel, illetve hát itt mondom, én a térségből érkeztem és a térségben élek, azért az Agrár Széchenyi kártyának nagyon nagy teret jósolok, és ezt látjuk, egyre több az érdeklődő, és egyre több az a fajta vállalkozás, aki megfel ezeknek a hiteltermékeknek. Vélek felfedezni egyfajta tudatosságot most már a vállalkozásokban, amelynek nagyon örülök. Ugye nem az, hogy zsebre dolgozom folyamatosan, és a mérlegem rossz, hanem most már megfelelő mérleggel, megfelelő könyvelői és számviteli háttérre rendelkeznek. Én azt gondolom, hogy nálunk az MKB bankban felmerülő vállalkozások körülbelül nem is nagyon mondanék egy százalékot, egy 5% alatti az a mérték, akit nem tudunk kiszolgálni. Ugye említjük itt folyamatosan az agrárszektor, de azon túl, hogyha lehet azt mondani, akkor melyik szektornak a legnagyobb az aktivitása a programon belül? Nem nagyon szór másképpen, mint a KSH-s típusú besorolásoknál, tehát gyakorlatilag leismétlődik a hazai vállalkozásoknak a jelentős része, hogy ez kereskedelmi vállalkozás, másik része turisztikai, építőipari vállalkozások. Annyira szórunk, hogy gyakorlatilag nincs is igazából kiemelni való ebből a körből. Egy kiemelő való viszont van, hogy ez a termék, ez egyértelműen a vidéknek a terméke. És én személyesen nagyon hiszek a vidéknek az erejében, és a számok pedig ezt elég jól igazolják, mert 86-87%-a a kártyának az egyértelműen vidéken kerül felhasználásra. Én ezt a nagy budai vagy budapesti vízfejűséget eleve nem tudom jól kezelni, és nagyon örülök annak, hogy a vidék termékévé vált ez, mert ez az a terület, ezek azok a városok, falvak, települések, megyeszékhelyek, ahol egyszerűen óriási az igényre, és itt még azért van valahol az adott szónak súlya, itt még megvan az a tisztesség, ami szerintem Budapesten azért kicsit nehezebben merném ezt kimondani. És látszik egyébként az adatokon is, hogy vidéken nagyon-nagyon komolyan veszik ezt a fajt. A hitel az hitel. Az Agrár Széchenyi kártyában sem tudok olyat, hogy bárki bedőlt volna az elmúlt 3 évünkben, amióta ezt az egész dolgot csináljuk. És azt gondolom azért, mert egy vidéki agrárember az nem fogja reszkírozni a földet,
a megszerzett nevét és azokat a javakat, amiket létrehozott ebből. A kártyának pedig az a dolog, hogy ezt megsegítse, és alá tegyen a vállalkozónak mindenfajta olyan hátteret. Ez is van az, hogy kb. Fél évente belepiszkálunk, rossz szóval élve a termékekbe, mert mindig valami van, mindig valami történik. És ahogy történik valami, mi ráreagálunk. És mivel naponta 200 vállalkozó bejön hozzánk, elmondják, hogy mi a bajuk, ha akarom, ha nem. Nekünk egy dolgunk van, hogy ezt fogjuk, és nem íróasztal mellől én mondom meg, hogy szerintem mire van szükség az vállalkozónak, megmondja ő saját maga, nagy fiú, el is mondják, mi ezt összegyűjtjük, és ebből próbálunk a politika, a gazdaságpolitika felé olyan alternatív döntéseket feldobni, amitől ők tudnak, el tudják esetleg fogadni, és azt termékekben, kondíciókban tudjuk átadni a vállalkozások felé. 0%-os kamat az egy nagyon komoly matek, tehát ezt azért mindenki érzi szerintem magában. És hogyha az agrárium, akkor agráriumnak, hogyha a fejlesztések, az fejlesztés, előbb az igazgató úr nagyon szépen vetített elő, az jönnek fel a folyószámla hitelre a többi termékek. Itt ez azt jelenti, nekem még pluszban azt jelenti, és a politikának is ezt kell, hogy jelentse, hogy amikor már beruházásban gondolkodik, fejlesztésben gondolkodik valaki 10 évre előre, az egy óriási különbség ahhoz képest, hogy a 8 éven keresztül gyakorlatilag a túlélésre játszott mindenki. És az volt velem is, mi lesz jövő héten, nem azt, hogy mi lesz 10 év múlva, mi lesz vele jövő héten. És ehhez képest most már elkezdtünk azért kijönni az alagútból, most már 10 években is gondolkodnak a vállalkozások. Uraim, köszönjük szépen, hogy itt voltak nálunk.